Sziasztok! A mai napon meg fogom nektek mutatni, hogy milyen ünnepi tálat készíthettek az én módszeremmel, szóval kell hozzá ilyen tányér, amin igen ettem, de ehhez a videóhoz tökéletes. Szóval, hogyha szeretitek a hodosi sütit, akkor hodosi sütit tegyetek rá. Vagy ha ti szeretitek, akkor tegyetek rá, szerintem. És ilyen kis tálba ki is raktam ilyen kis hosszú sajtos rudakat, szóval ezeket is felpakoljuk szépen tányérra. Hát így kedv szerint, vagy annyit, amennyit szépen csak akartok, annyit raktok fel. Szóval ilyen kedv szerint pakoljátok fel. Aztán jöhet a hodosi süti. Én a hodosi sütiből ilyen virág alakút rakok fel, 4-et. Hát többet is felrakhattok. Rakok akkor többet. És van 2, vagy 3 fura, amit én nem olyan sokszor láttam, ilyen csokis tetejű, ilyen szívformájú, és ilyen babipiskóták között. Szóval nem sok minden kell ehhez a szép tál feldíszítéséhez. Mégis mutatom hirtelen. Bocsánat, véletlenül felvettem a hangot. Szóval az én tálistám így néz ki, és ha szeretnétek több ilyen videót látni, akkor iratkozzatok fel, és tartsatok velem a következő videóban is, és írjátok meg lent a kommentekben, hogy mit csináljak, vagy mit szeretnétek látni tőlem. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, belenyúltam a kamerába. Sziasztok!